rendszeresen tisztítsa és méregtelenítse a szervezetét. Mindenki rendszeresen elviszi az autóját a szervizbe. Kicserélteti az olajat, a levegőszűrőt, megnézeti a gumik állapotát. Ezáltal tovább él, tovább működik az autó. Ugyanez igaz a szervezetünkre. Az lehetetlenség, hogy beleteszünk több 10 000 kilométert, és semmiféle karbantartást nem végzünk el. Mégis azt várjuk tőle, hogy jól működjön. Szeretném, ha elfelejteni azt az elméletet, hogy csak akkor javítunk, amikor elromlott. A modern orvostudomány működik így, és erre alapoz. Ha ön ezt akarja, gyerünk, éljen csak az egészségével kapcsolatos tudatlanságban. Égesse csak a gyertyát mindkét végén. Keményen bulizzon, és amikor a motor felrobbant és mindenhol folyik az olaj, akkor próbálja meg újra felépíteni az egész autót. Ha rendszeresen karbantartja a szervezetét, az sokkal olcsóbb és kellemesebb.